Na szóval megtörtént a hiba megállapítás, áj de fasz a motortartó van, na mindegy, ezt most hagyjuk. Hát az 5-ös henger az azt mondta, hogy csá, 2-es henger az még csak azt mondta, hogy szia, úgyhogy alakul a helyzet. Na mindegy, kap 2 bontott dugót, most perpél össze lesz legózva, aztán peace love rock and roll, meglátjuk. Az biztos, hogy itt-ott lett elbaszva a dolog, hogy a pólasztók nem lettek időbe kicserélve benne, aztán úgy az jött ez össze-vissza. Úgyhogy, na hát ez a veszély annak, mikor lusta vagy porlasztót csinálni, vagy éppen tróger vagy, aztán nem veszel bele porlasztót, mert jó, az megy az még, aha, majd egyszer megáll. Na mindegy, hát én is elkövettem ezt a hibát, hogy majd, mert mindig volt fontosabb dolgom, aztán ez lett a vége, hogy egy kicsit dolgozunk éjszaka. Na de nem baj, már rutin műtét, szóval. Na peace love.